A Szombathelyi Művészeti Szakközépiskola képzőművész tagozatos növendékei nyáron a Caritas táborában töltötték a kötelező közösségi szolgálatukat. Kreatív kézműves foglalkozásokat tartottak a gyerekeknek. Szeretjük a kézműves dolgokat, meg a gyerekeket is, úgyhogy ez egy nagyon ideális választás volt. Pláne miután megismertük a gyerekeket, és nagyon nagy szeretettel fordultak felénk. A közösségi önkéntes szolgálatot a katasztrófavédelemnél is teljesíthetik a diákok. A cél, hogy a tanulók megismerkedjenek a szervezet feladataival, hatásköreivel és működésével. A katasztrófavédelmi közösségi szolgálat az eddigi tapasztalatok alapján nagyon népszerű a diákok körében. Ezt a közösségi szolgálatot a szakterületeknél lehet teljesíteni. Tűzoltóvédelem, illetve tűzoltósági szakterületen, polgári védelmi szakterületen és iparbiztonsági szakterületen is. Az élelmiszeripari szakképző iskola mintegy 180 diákja vállal idén közösségi szolgálatot. Szerencsére itt Vas megyében létrehozott a pedagógiai szakszolgáltató egy központot, ez a Vasi Diák Közösségi Szolgálat. Létrehoztak egy elektronikus felületet is, itt tudnak a gyerekek tájékozódni. Ugye egy internetes oldalon ők nagyon jól elnavigálnak, tehát igazából külön iskolai segítség nélkül is ott minden információt pontosan megtalálnak. Egyes diákok már teljesítették a kötelező órák egy részét, de vannak olyanok is, akik évek óta segítkeznek különböző intézményeknél. A katasztrófavédelemben vettem részt. Hát én eleve úgy voltam, hogy általánosban én 2 évig jártam katasztrófavédelemre, szóval én nagy kedven indultam neki, és hát eléggé jó is volt. Tényleg megmutattak mindent, egy eléggé ismeretterjesztő volt, nagyon jó volt szerintem ez. Nyugdíjas klubszerűségbe, ott alá kellett írni a kapott órákat, és elmentünk a nénikhez, amúgy nagyon rendesek voltak, szeretettel fogadtak, meg megbíztak bennünk, ami szerintem a legfontosabb. A közösségi szolgálatban résztvevő tanulók osztályfőnöki órán ismertetik a fiatalabbakkal tapasztalataikat, élményeiket, így az alsóbb évesek első kézből informálódnak, hol érdemes önkéntes munkát vállalni.